Szép estét kívánok mindenkinek, ez a 10 perc, remélem, hogy ma este is velem tartanak. Nagyon izgalmas lesz a téma. Kezdem úgy, hogy aki a virágot szereti, rossz ember nem lehet. Kalcsó Dóra a vendégem, szia! Szervusztok, köszönöm szépen a meghívást! Jól mondtam? Hát remélem. Remélem. Mit lehet róla tudni, mert egy kicsit a magánéletedet nem nagyon tudjuk. Neked mi az eredeti foglalkozásod? Hát én 22 évig védőnőként dolgoztam. 15 évig területi védőnőként, és 7 évig a József Attilában dolgoztam fent ifjúsági védőnőként. És akkor egyszer csak jött egy váltás. Te hogyan? Hát ez hosszú folyamat volt. Én nagyon szerettem védőnőként dolgozni. Csak aztán voltak már olyan dolgok, úgy éreztem, hogy már nem volt eléggé kihívás ez nekem. És hát az élet hoz bizonyos dolgokat. És amikor a kisebbik fiam iskolába került, és neki tanulási nehézségei voltak, akkor keresnem kellett egy megoldást a problémára. És akkor talán emlékeztek, én csináltam egy családi napközit itt a városban tanulási nehézségekkel küzdő gyerekeknek, és akkor 4 évig vezettem ezt a napközit. Volt egy átmenet, amikor védőnő is voltam, és napközi vezető is, aztán utána már csak napközi vezető, és aztán utána megint jött egy nagy váltás, és életvezetési tanácsadóként kezdtem el dolgozni, konkrétan spirituális és életvezetési tanácsadóként. És ezt a mai napig is teszem. A kettő különben összhangban van? Tehát a védőnő szerepe, meg a tanácsadó szerepe? Maximálisan. Én azt gondolom. Tehát a tanácsadói szerepre engem ez a 22 év készített fel, azt hiszem. És mondjuk, aki gondozottam volt régen, az egyetért velem abban, hogy én nem átlagos védőnő voltam sosem. Tehát valahogy mindig máshogy foglalkoztam a gondozottaimmal, és ez akkor világosodott meg bennem, hogy miért volt ez, amikor elkezdtem tényleg spirituális dolgokkal foglalkozni, és akkor ráláttam a saját képletemre, mondjuk így a numerológiai képletemre, vagy az asztrológiai képletemre, és akkor lehetett ott látni, hogy gyakorlatilag én tanácsadónak születtem. Tehát igazából nekem az volt a dolgom, kezdettől fogva, hogy a lelkekhez szóljak, illetve a lelkekhez kerüljek közelebb, és mindig egy kicsit ilyen intimebb kapcsolatom volt a gondozottaimmal, mint úgy általában. Ezt a mai napig csinálod? Igen. És akkor megint jött egy olyan az életedbe, ami szerintem úgy meghatározóvá tette a mostani életedet is. Szerintem teljes mértékben palettára kerültél, tehát sokkal ismertebb lettél, nem csak a gondozottak között. Ugye ez a virággal való foglalkozás, ugye ez az óriás virágnak a műve. Hát igen, mondhatni. Bár addig is elég sokan ismertek engem már a városban. Más ügyekből kifolyólag is, de igen, valóban, miután itt az óriás virág, az alapvetően arra épül, hogy itt a látvány a fontos, tehát igazából a szemünket legeltetjük, amikor ezeket a gyönyörű virágokat nézzük, vagy dekorációként használjuk fel. Ezért hát nyilvánvalóan transzparensebb ilyenkor az ember, hogyha egy ilyen témával foglalkozik, és akkor hozzaviszi ezeket a szép virágokat, és hát látják az alkotókat, hogy kik készítik. És hát mi is próbálunk. De ez ugye hogy jött? Úgyhogy felébredtél egy reggel, és azt mondtad, hogy te most ezzel fogsz foglalkozni? Nem egészen. Nem, hát ugye. Nem, de aki engem ismer, az úgy tudja, hogy az életemben a csodák azért azok ott mindig ott voltak, jelen voltak. Nem volt soha egyszerű a sorsom, tehát úgy általában azt szoktam mondani, hogy 10 ember életét élem. Mindig valamilyen nehezítettebb helyzetben voltam, mint mások, és mindig keresnem kellett valamilyen megoldást arra, hogy na, akkor is maradjunk talpon, és menjünk tovább, és ebből hozzunk ki valami jót. Hát ugyanígy történt az óriás virágnál. Konkrétan, őszintén megmondom, művészetterápiát kerestem magamnak. Szóval akkor én egy nagyon nehéz lelkiállapotban voltam hosszú ideje már, évek óta egy nagyon nehéz helyzetben. Egy olyan kapcsolatból jöttem ki, ami nagyon sűrűs nyomokat hagyott maga után, és túl kellett élni. Főleg úgy, hogy én nevelem a két sérült gyermekemet egyedül,
És hát ugye meditáció segített nekem nagyon sokat az én talpon maradásomban, de hát a mindennapokban is kellett valami, amivel foglalkozzak, és akkor elkezdtem keresni valamit, ami egy kicsit a figyelmemet tereli, ami egy kicsit jó hangulatot ad. Én mindig nagyon szerettem kézműveskedni. És akkor egyszer csak elém került az interneten egy ilyen fotó vagy kép, ilyen gyönyörű nagy virágokról. És aztán elkezdtem nyomozni. Készítenek-e ilyet Magyarországon? És akkor nyomoztam, rájöttem, hogy nem. És akkor azt mondtam, hogy én ezt megcsinálom. És akkor már is csináltam 2 napon belül egy mintadarabot, és megmutattam a barátaimnak, mit szólnak hozzá, tetszik-e nekik, és szeretnének-e ezzel foglalkozni. És akkor így indult ez a dolog. És mindenki hobbiból csinálja? Hát igen, mondhatom így, igen. Illetve hát volt egy olyan álmuk azoknak, akik csatlakoztak hozzám, hogy egyszer ez majd a megélhetésünket is biztosítani fogja, és ez az álom, ez még mindig nagyon töredlenül él bennünk. Nem is tudtuk volna idáig elhozni ezt, hogyha nem egy ilyen nagyon szilárd elkötelezettséggel csináljuk. Nagyon nagy szorgalmat igényel, nagyon sok türelmet igényel, átdolgozott napokat, éjszakákat igényel, szóval itt azért bele kell tenni magát az embernek, de ezt nem panaszként mondom, mert amennyi munkát igényel, annyi örömöt is ad. Tehát azért azt látni, amikor kikerül a kezünk alól egy ilyen szépség, hát ez annyira boldogító tud lenni, és amikor látjuk az arcokat, hogy másokra is hogy hat, hogy milyen nagy élmény látni ezeket a virágokat, az meg aztán abszolút feltölti az embert. Úgyhogy töltekeztünk hosszú időn keresztül, csak ebből állt a történet, és aztán történt egy fordulat, egyre többen kezdték el kérdezni tőlünk, hogy hogyan kell ezeket készíteni, ezeket a virágokat. És addig-addig kérdezték, míg azt mondtam, na jó, beadom a derekam, és elmondjuk. De ezzel elárultál egy titkot, nem? Mondhatni, tehát igen. Azt, amit láttál, megálmodtál, megcsináltad, mondjuk azt idézőjelben, hogy kisajátítottad, hogy ez a tiéd, ezt egyszer csak azt mondtad, hogy akkor lám itt van. Ez így történt, de bennem nem volt félsz. Uh-huh. Megmondom miért. Azért, mert talán emlékszel egyszer, mikor itt voltunk, azt mondtam, hogy azt szeretnénk, hogy egész Magyarország virágba boruljon, óriás virágba. És ezt mi nem tudtuk volna néhány emberrel itt ezt megvalósítani. De az álom az ott volt, hogy igen, egész Magyarország boruljon virágba. És miután láttuk a lelkesedést rengeteg ember részéről, így a Facebook oldalunkon keresztül, meg jöttek tényleg ezek a felkérések, egyszer azt mondtam, na jó lányok, akkor vágjunk bele, és elmegyünk, és megtanítjuk ezt a többiekkel. És akkor elkezdtük meghirdetni, hogy jó, most Budapesten, most Székesfehérváron, most például vasárnap Tiszafüreden voltunk, Debrecenben voltunk már. Nagyon sok helyen voltunk, és szeretnénk is menni, mert nagyon sok felé hívnak. És kidolgoztuk ezt a technikát, hogy hogyan kell ezeket a virágokat elkészíteni, úgy, hogy egy nap alatt megtanítható legyen egy nagy virág elkészítése. És hát komolyan mondom, egyszerűen csodálatos ezt csinálni, hogy elvinni a lányoknak, akik már hihetetlen izgalommal várják a pillanatot, hogy nekifoghassanak, és ugye izgulnak, hogy ők ezt meg tudják egy nap alatt csinálni, és a vége mindig az, hogy igen. Tehát végül is nekünk az a másfél évnyi gyakorlat, ami ebbe benne van, az a sok-sok tapasztalás, az meglátszik ezekben az újonnan készített virágokban, és akkor igyekszünk minél több információt átadni az alatt a pici rövid idő alatt, és a végén olyan boldogok, hogy el se tudom mondani. És a másik oldala pedig az, hogy gyakorlatilag ezzel a kezükbe adunk egy jövedelemszerzési lehetőséget, ami egy hihetetlen bónusz még a sok öröm tetejébe, hogy hozzásegíthetünk másokat ahhoz, hogy ők egy kicsit anyagi lehetőségekhez is jussanak azáltal, hogy ezeket készíthetik. Úgyhogy nagyon sok hála áramlik visszafelénk, és hát komolyan, szóval fürdünk ebbe a sok örömbe. Boldog vagy? Nagyon. Akkor az, ami volt, akkor az most ott fönt van, ugye? Az a kis ívecske. Igen.
Hát ez most nagyon elvont lesz, amit mondok, de aki mondjuk valamennyire ért a numerológiához, az tudja, hogy a 22-es szám az így működik. Én 22-én születtem, és ez egy mesterszám. És ebben benne vannak ezek a hihetetlen mélységek és az elképesztő magasságok. És gyakorlatilag az egész életem erről szól, hogy egyszer fönt, egyszer lent, de nagyon fönt és nagyon lent. Úgyhogy ennek itt nincs vége, tehát nyilvánvalóan lesznek még itt mindenféle föntlen dolgok, de már ezt megszoktam, és hát már nem aggódom, amikor lent vagyok, akkor tudom, hogy jönni fog a fönt. Távolabbi tervek? Hát igen, van egy nagy álmunk itt a lányokkal. Valóban az, hogy ők is eljuthassanak egyszer oda, hogy csak ezt csinálják. Illetve nem csak ez, hanem az, hogy így gyöngyösen akár másoknak is tudjunk munkalehetőséget adni. Tehát szeretnénk akár egy munkahelyet teremteni majd ebből. És az olyan kreatív hölgyeknek, akik ezt szívesen csinálják, ügyesek, elkötelezettek, szorgalmasak, azoknak egy ilyen nagyon-nagyon kellemes munkalehetőséget tudjunk ezzel biztosítani. Legyen így. További sok sikert kívánunk nektek, és hát reméljük, hogy mindenfelé látjuk, tényleg akkor boruljon virágba Magyarország. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél. Önöknek köszönöm a figyelmet, remélem, hogy ma is tanultak, mert én igen, ebből a beszélgetésből, úgyhogy csak akarni kell. Köszönöm szépen, szép estét!